Egy klasszikust idézek a következőnek a címében, nem mondom meg, hogy ki az, ha akarjátok, keressétek meg. 285. játékunk ez, azért ez mellégtiszteletre méltó, már hogy a részletekről, mert én élvezem. 98 BPM lesz a tempója, november 30-án írtam, tehát 324-nek, de köztünk ez a 285-dik, mert kergetem magam. A címe pedig az, hogy kézzel és ésszel. Kézzel alkot a kézműves, kézzel és ésszel a mester, kézzel és ésszel és szívvel a művész, és minden elkészül egyszer. Elkészül az is, ami félbe maradt, elkészül az is, ami reménytelen, minden csak félig kész munkadarab, és mindenki siet, hogy készen legyen. Refrén. Kézzel és ésszel és szívvel, kézzel és ésszel és szívvel, művész vagy te is, és akkor azt így kell, adj bele mindent, amit csak van, a teremtő türelmes és lankadatlan. Te is csak teremtesz folyvás, szakadatlan. Kézzel és ésszel és szívvel. Kézzel és ésszel és szívvel. Ez egy verzió a ritmizálásban, majd nézzünk egy másikat is, vagy ti találtok jobbat. Kézzel azt, ami anyagból, ésszel, ha fenyeget a karamból, ésszel és szívvel teremt a szellem az ürességnek, csak úgy állhatsz ellen, képzeld el azt, ami nincs meg még, kieszelhető a mindenség, ésszel és szívvel kireszelheted az összes hiányzó alkotó elemet. Kézzel és ésszel és szívvel, kézzel és ésszel és szívvel. Művész vagy te is, és akkor azt így kell. Adj bele mindent, amit csak van. A teremtő türelmes és lankadatlan. Te is csak teremtesz folyvás, szakadatlan kézzel és ésszel és szívvel. Kézzel és ésszel és szívvel. Ez is egy verzió. Kézzel és ésszel és a termő ággal csatába szállhatsz a más világgal. Szívvel és szóval örökre váltsd át az egyszeri élet folytonosságát. Kézzel alkot a kézműves. Kézzel és ésszel a mester, kézzel és ésszel és szívvel a művész, és minden elkészül egyszer. Kézzel és ésszel és szívvel, művész vagy te is, és akkor azt így kell, adj bele mindent, amit csak van. A teremtő türelmes és lankadatlan, te is csak teremtesz folyvás szakadatlan. Kézzel és ésszel és szívvel, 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 ezen fűrészeres refrén. Tök jó lesz, remélem. Szevasztok!